4-day trip around Europe talking to people. Egy 4 napos túrán vagyok most Európában jelenleg, ahol folyamatosan beszélek az emberekhez. And I can't think of a better place to end my trip. El sem tudom képzelni, hol tudtam volna még jobban befejezni ezt a tréninget, mint hogy itt. So what I'm going to do this afternoon is share with you my story. Ezen a délután szeretném nektek megmutatni azt, hogy hogyan is kezdtem én el megmutatni a sztorimat. I'm going to share the ups and the downs. Megmutatom nektek, hogy mikor voltam fönn és lenn. And I'm going to leave you with lots of great tips to take away to your businesses. És rengeteg olyan tippet fogok nektek hagyni, amit ti is oda tudtok ma vinni majd. So 7 years ago I started my Forever Journey. 7 évvel ezelőtt kezdtem el Forever együtt foglalkozni. But for a moment I want to take you a little bit further back. Nem megyünk annyira vissza, egy kicsit előre pörgetünk. So I used to work for the local police. A rendőrségnek dolgoztam annó. And I was working long shifts, many of them overnight. Nagyon hosszú órákat kellett, hogy dolgozzam folyamatosan. I had my 2 children while I was there. 2 gyermekem volt már abban az időben is. And it was a good job, but I didn't really see them very much. Itt az nagyszerű volt a munka, de a gyermekemet nem igazán láttam. And I knew maybe something had to change, but I didn't think about it too much. Tudtam, hogy változásra van szükségem, de nem igazán gondolkodtam rajta. But that's when something made me change. Néhány olyan dolog volt az életemben, ami elindította ezt a változást bennem. And I do believe things happen for a reason. Hiszek abban, hogy minden okok miatt történik. My husband developed testicular cancer. A férjem sajnos daganatos beteg lett. And that completely blew our world apart. Teljesen kicsirélte az életünket ez az esemény. And I thought, right, now I need to do something different. És akkor mondtam azt, oké, elég volt. Na most kell valamit, hogy másképpen csináljak. So the universe opened up and conspired to help me. Az univerzum kinyílt előttem, és elkezdett nekem segíteni. And sent me on the journey that I'm on now. És elindított azon az utazáson, amelyen most éppen itt vagyok. Just rewind slightly. Go back slightly. Oké, most egy picit visszamegyünk. In between police and Forever, I found childminding. Mielőtt a Forever elkezdtem együtt dolgozni, illetve a rendőrség után, ugye gyermekfelügyelőként, gyermekgondozóként dolgoztam. It was lovely looking after children every day. Ez nagyszerű gyermekek után gyermekekre vigyázni napi szinten. But it wasn't lovely dealing with their parents every day. De a szülőkkel egészen nehezen jöttem ki. So I wasn't happy. És nem voltam boldog. And that's when I met my sponsor Tina. És akkor találkoztam a szponzorommal, Tínával. Now in the police, I was never taking my children to school. Amikor a rendőrségnek dolgoztam, soha nem tudtam a gyermekeimet elvinni iskolába. So I never met any of the other mums. És soha nem találkoztam más anyukákkal. But childminding meant that I could be on the school run. De a gyermekgondozói állásom az megengedte azt, hogy a gyermekemet el tudjam vinni iskolába. And the other mum there, Tina, she just joined Forever. És a Tina, amikor találkoztunk, ő csak akkor kezdte el a Forever vállalkozását. I was skeptical, Szkeptikus voltam, nervous, ideges, but I needed money. de szükségem volt a pénzre. So I went and had a look, and the rest is history. Megnéztem ezt a lehetőséget, hát a többi meg már történelem. So along my journey, I've realized that you need to really support people. That is the key thing. Észrevettem azt a Foreverben, hogy mindenképpen az embereket támogatni kell, valójában ez a kulcsa az egésznek. I take responsibility with each and every one of my team members. Mindig fölvállalom azt, hogy igenis az én felelősségem az, hogy foglalkozok az emberekkel. And when you have your first team member, you are becoming that leader. Amikor már megvan az első ember, akivel elkezdesz együtt dolgozni, te már akkor egy vezető vagy. So I make sure I personally do their first planning meeting within the first 24 to 48 hours. Szóval mindig odafigyelek arra, hogy mindenképpen az első tervezést azt én csináljam meg nekik az első 24-48 órán belül. Because that's when they're hot and excited. Itt van az, amikor még az emberek folyamatosan izgatottak és még menni akarnak. If you leave it any longer, they start to go cold. Hogyha tovább tartod, akkor sajnos az emberek egy kicsit kihűlnek majd.
I personally do everybody's first launch, business launch, product launch. Minden alkalommal én személyesen tartom meg ugye az első termékbemutatót. Because they need you there to hold their hand. Abszolút szükségük van rád, hogy ott legyél és fogja a kezüket ebben a vállalkozásban. I help them get their social media right from day one. Segítek nekik az első naptól kezdve, hogy a social médiát tudják használni. So I help them with their profile picture, cover photo. Profile picture, háttérkép, és még sorolhatnánk. I take a photo of them with their new business box. Mindig készítek egy fényképet, amikor ugye a 2 CC-s doboz a kezükben van. And I help them create a post telling the world they've started a fantastic new business. És segítek nekik ezt a posztot összerakni, hogy igenis mondják el a világnak azt, hogy elkezdtem egy fantasztikus üzleti lehetőséget. Now, I'm a busy woman, Nagyon elfoglalt nő vagyok. but I still want to be there for each and every one of my team members. De ennek ellenére is minden alkalommal ott szeretnék lenni minden egyes csoporttagomnak. So I've created a team support page on Facebook. Ezért én létrehoztam egy olyan oldalt, ahol folyamatosan támogatom azokat az embereket, akikkel együtt dolgozom. Where all of my team can be in one place and it's a hub of information like a community. Ez a csoport az úgy néz ki, hogy valójában mindenki bekerül, és ott van minden információ ahhoz, hogy bárki sikeres legyen a jövőben. If they can't get hold of me, they can get hold of the other team on that page. Ha tegyük fel, én nem vagyok elérhető, akkor talán valakit a csoportban el fognak tudni érni, és segíteni tudnak nekik. And get their questions answered straight away. És ezáltal ugye gyorsan meg vannak válaszolva a kérdések, szóval tudnak előre menni. I always take my team members to their first business presentation. Mindig elviszem az embereket, akikkel elkezdek együtt dolgozni, ugye a nyílt infós estére. Because it's a scary place to go on your own. Ez egy picit félelmetes, ugye, amikor oda elmész egyedül. And my business presentation is a 2-hour round trip. Az üzleti prezentáció, amit mi csinálunk, ugye lokálisan, az 2 órára van tőlem. But I go there each week to support my team. De minden egyes héten ott vagyok abban, hogy segítsem a csoportomat. I also help my new team members record a quick 2 to 3 minute video. Akivel elkezdtek együtt dolgozni, megmutatom, megtanítom őket azt, hogy hogyan legyen készen nekik a 2-4 perces videói. Just get the iPhone out, smile and say hi. Vedd el az iPhone-odat, mosolyog, mondd azt, hogy hello, aztán indul a buli. Share why you started Forever and why you want people to take a look. És mondd el azt, hogy miért kezdted el ezt a vállalkozást, és mit tudsz az embereknek adni. People now are very busy, they want information straight away. Az emberek nagyon el vannak foglalva, és ezáltal ugye azonnal akarnak információt. And if you can send something you've created, you get a connection straight away. És ha neked van egy olyan anyagod, amit ki tudsz nekik küldeni, akkor azonnal kapcsolatot tudsz veled építeni. I also work deep within my team Mélységben is ugyanúgy dolgozom a csoportommal, to make sure that all the knowledge is being filtered down right the way I want it to. azért, hogy a megfelelő információ jusson el minden egyes emberhez, aki az én hálózatomban van. So I build strong relationships with my managers, so they welcome me into their teams. Nagyon szoros kapcsolatom van a menedzsereimmel, hogy mindenki tudja másokat üdvözölni, segíteni egymásnak. Now I love the first steps to manager. Who in here uses the first steps to manager? Imádom a könyvet, amelynek ugye az a neve, hogy első lépések a menedzseri szinthez. Ki az, aki használja ezt a könyvet? Okay, more of you need to use it. Több embernek kell, hogy elkezdje használni ezt a könyvet. Now it's a simple guide for the first 30 to 60 days of your team members' new journey. Ez egy nagyszerű 30 napos program ahhoz, hogy megmutass az embernek, hogyan kezdünk el együtt dolgozni. And I want to simplify the process as much as possible. Mindig egyszerűsíteni akarjuk valójában ezt az egész folyamatot, hogy mindenkinek egyszerű tudjon lenni. So by following the pages in the first steps to manager, my team can copy that and do the same. Amikor megmutatod neki, hogy hogyan kell használni valójában az első lépések a menedzseri szinthez könyvet, akkor ugye ezt mindenki egyszerűen fogja tudni másolni. And it's a fantastic tool to show people how to move through the marketing plan. Ez egy nagyszerű eszköz ahhoz, hogy megmutassuk az embereknek, hogy hogyan tudnak a marketing terven folyamatosan fejlődni. But also inspire them to want chairman's bonus, Eagle Manager, Global Rally. Illetve inspirációt adni nekik, hogy igenis, ott a chairman's bonus, ott az Eagle Manageri szint. And it enables you to track new business owners' activity, so you can keep them on plan. Segít abban, hogy lásd azt, hogy az embereknek mi az aktivitása. And it's so duplicatable. És ezért abszolút másolható dolog. So as I said, as soon as you have your first team member, you become a mentor. Amint megvan az első ember, akivel elkezdesz együtt dolgozni, te egy azonnali mentor vagy. So you've got to get excited with them and for them.
Izgatottnak kell, hogy legyél velük és nekik. Now they're going to be a little bit excited, but a lot scared. Ők izgatottak lesznek, csak egy picit, de sokkal idegesebbek. So they look to you to guide them through. És ezért vagy te ott, és néznek téged, hogy hogyan is működik ez a dolog. And I genuinely believe the key to success is by having a strong connection to your why. Én hiszem azt, hogy valójában a kulcsa az egésznek az, hogy legyen egy nagyon erős érzelmi köteléked a miértedhez. So I spend a lot of time finding out why forever is for them. Sok időt eltöltök azzal, hogy megtaláljam azt a miértet, hogy miért jó nekik valójában a Forever. Now, as I said, they're going to be scared, so you need to believe in them while they're building their own belief. Amikor ugye elkezdik, akkor félnek, ezért kell, hogy ott legyél, segíteni nekik azt, hogy hitet adni nekik, hogy ők is föl tudják magukat építeni. Now, we all know forever is an emotional roller coaster, up and down, up and down. Mindennyian nagyon jól tudjuk, hogy a Forever ugye egy hullámvasút, vagyunk fönn, vagyunk lent, vagyunk fönn, vagyunk lent. So I prepare them for that. I tell them there are going to be lots of no's, but it's fine. Szóval felkészítem az embereket, hogy rengeteg nemet fognak kapni, de ez oké. I just say, next. Csak annyit mondok, mint Dr. Bubó, magyarul, kérem a következőt. I believe you need to lead from the front and show your team how you build a business, not tell them how to do it. Hiszem azt, hogy neked, mint mentornak nem az a fontos, hogy csak te csináld, hanem megmutasd a csoportodnak, hogy hogyan is kell ezt csinálni. Az első pozícióból helyről kell, hogy vezesd az embereket. Now I set high expectations from the outset. Nagyon magas az elvárásom egyébként az emberekkel kapcsolatban. We set a 7-day plan at the planning meeting of activity for them to go away and do. Amikor megvan ugye a tervezésünk, összerakunk egy 7 napos tervet, amit követniük kell. Bármi is történjen. And if they don't do the activity, I ask them why. Ha nem csinálják meg ezt a 7 napos aktivitást, megkezdem, mi történt, miért nem csináltad meg? Because if they want to earn more than a simple retailer's income, Tehát ha többet akarnak keresni, mint csak egy csupán forgalmazással, they need to go to the business presentations. akkor el kell, hogy menjenek az üzleti prezentációkra. They need to book their launch straight away. Meg kell, hogy legyenek ugye a termékbemutatóik. They need to log in or attend trainings. Kell, hogy a tréningeken ugye ott legyenek, illetve online, offline egyaránt. And they need to speak to at least 5 people a day if they want that money. Ha azt a pénzt akarják, mindenképpen 5 emberhez kell, hogy beszéljenek, napi szinten. The only way I can ask them to do that is because I do it myself. És csak azért tudom őket megkérni, mert én is megcsinálom, ezáltal megkérhetem. Now I think goal setting can be quite hard for people if they have no extra money. Tudom, hogy az embereknek fölállítani a céljaikat nagyon nehéz, amikor abszolút nincs pénzük. So I teach people to find those small goals to start with until they believe that they can achieve those bigger ones. Mindig megtanítom az embereknek, elmondom, hogy rakjuk össze először picibe, és ahogy majd a hit fölépül bennük, majd akkor persze el fogunk tudni érni ezeket a nagyobb célokat is. I often laugh at my first goal, which is actually that picture up in the corner. Gyakran nevetek azon az első célomon, amit ott fönn láttok most jelen pillanatban azon a képen. In my old house there was a grotty carpet in the downstairs toilet. A régi házamban, a WC-ben egy nagyon nem kellemes szagú szőnyeg volt lenne a WC-ben. So it made me angry every time I went in there. És mindig dühös voltam, amikor bementem oda. So I used my anger emotion to push me forward to supervisor. Szóval azt a haragot használtam fel ahhoz, hogy elérjem a supervisory szintet. Because I knew when I was a supervisor I could pay for the floor to be changed. Mert tudtam, amikor supervisor leszek, akkor ki fogom tudni fizetni, és ki fogom cserélni. When it was changed, I sat in my toilet for 2 hours on my laptop working from there. Amikor ezt ki lett cserélve, akkor 2 órát ültem a laptopomon a WC-n, mert jól éreztem magam. I was so proud of myself. És tök büszke voltam magamnak. But that enabled me to dream bigger. I knew I could do more. És ez segített abban, hogy elkezdtek nagyobbakat álmodni, tudtam, hogy képes vagyok rá. My kids were desperate to go to Disneyland. A gyermekeim depressziósak voltak ahhoz, hogy eljussanak Disneylandbe. So as a family, we sat and cut pictures out of magazines of Disneyland. Mint család ugye leültünk, és a magazinból elkezdtük kivagdosni a Disney képeket, és összeraktuk. And we put them on a cork board in the kitchen. I could not let them down. Kiraktuk a konyhába, felraktuk a célfalra, és tudtam, hogy a gyermekeimet be kell, hogy tartsam a szavamat ezek után.
So it pushed me to work every single day. És ez volt az, ami mindig elindított túlt abba, hogy igenis nekem minden nap foglalkoznom kell ezzel. And within 10 weeks I got to assistant manager. 10 hét alatt ugye assistant manager lettem, And I paid for us all to go to Disneyland. és kifizettem azt a gyermekeimnek, hogy el tudtuk menni Disneylandbe. And I quit my job, És ott hagytam a munkámat, ugye magát ezt a gyermekgondozást. which was very, very exciting. Ez nagyon izgatott pont volt az életemben. Now, at this point, my business was growing well towards manager. Ebben az időben az üzletem nagyon jól elkezdett épülni ahhoz, hogy menedzser legyek. And I had qualified to go on a rally in Vienna. És elmentem a bécsi rallira. Whilst I was there celebrating and partying with my friends and team members, Amikor ott voltam és ugye partiztunk, ünnepeltünk a csoporttagjaimmal, my husband fell ill and nearly went into a coma. a férjem rosszul lett és majdnem kómába esett. I felt so guilty being away and leaving him at home with the kids. Nagyon rosszul éreztem magam azt, hogy én partizok, ő meg ugye otthon van, aztán beteg a gyermekekkel. And at that point, I was thinking, I need to quit this. Azon a ponton azt gondoltam, na oké, nagyszerű, akkor most hagyjuk abba a Forever-t. I know a lot of people use life problems against their forever business so they walk away from it. Tudom azt, hogy az emberek az egészségügyi problémákat úgy élik meg, hogy na oké, most van vége a Forevernek, egy nagyszerű kifogást találnak azzal, hogy ne építsék el hazatot tovább. We need to help those people see that no matter what life throws at you, you can still push forward. Az embereknek azt kell megmutatni, hogy bármit dobhat nekünk az élet, akkor is előre kell, hogy menjen. Told előre magad, amennyire csak tudod. So did I quit or did I conquer? Szóval mit csináltam? I'm here! Kiléptem, vagy maradtam. És maradtam. I set a new goal. És új célokat raktam föl magamnak. I wanted to make my husband healthy. Azt akartam, hogy a férjem egészséges legyen. It was the stress of his job that sent him poorly. It made him ill. Azért volt beteg, mert ugye a munkája nagyon stresszes volt. So I said to him, I'm going to get you out of your job. És azt mondtam neki, tudod mit, kihozlak a munkahelyedről. He quit. És kilépett. Okay, so that's the nice bit. What about my reality on my journey? Oké, szóval ez mind szép és jó volt. Most akkor nézzük meg, mi a valóság. 12 months it took me to get to manager. 12 hónap kellett ahhoz, hogy menedzser legyek. None of my team exist now from that period. Abból az időből már senki nincs a csoportomban jelen pillanatban, amíg menedzser lettem. It took me 2 years to get to senior manager. 2 év kellett ahhoz, hogy senior legyek. The only 2 people in my team now are those 2 managers. Csupán az a 2 ember van meg a senior üzletemből, aki akkor menedzsernek ment. A többi az nincs. The rest fell away. Eltűntek. It took me 3 years to get to soaring manager. 3 év kellett ahhoz, hogy soaring menedzser legyek. In fact, it was you that sent me soaring, wasn't it? Yes. Mi voltunk azok, akik a soaring szinten segítették. Az utolsó mi voltunk. Now, none of my team exist from my soaring manager business. A soaring üzletemből, a non-menedzserinkből senki nincs már benne. Only the 6 managers and their teams. Csak az a 6 menedzser és a csoportjai vannak benne. And they are strong, thriving managers. És ők olyan menedzserek, akik mennek előre és csinálják, dolgoznak. I in fact had 8 managers in total. Álljunk, szóval 8 menedzser van a hálózatomban, But 2 of them do absolutely nothing. de 2 ebből abszolút nem csinál semmit. I think they're crazy, but hey. Azt hiszem, hogy megőrültek, de hát most mit tudok neki csinálni? Because of all of this, I felt like quitting 1,000 times. Mivel ez mind megtörtént, ezért ezerszer azt gondoltam, hogy abba hagyom, kész, ennyi volt, nincs tovább. But I'm stood here now with an amazing life. Most látod, hogy itt vagyok, és egy csodálatos életet élek. Because I focus on those 6 managers and their teams. Hát arra a 6 menedzserre fókuszálok, illetve a csoportjukra. And I didn't let the ones that left bother me. És nem hagytam azt, hogy azok a menedzserek, akik ugye már nem dolgoznak, képbe is kerüljenek valahogyan. We go through cycles. You will have lots and lots of new people coming through. Körökön fogunk keresztül menni, és lesznek olyan emberek, akik jönnek, mennek, meg kell érteni. Always work with the ones that want it. Mindig azokkal az emberekkel dolgozok, akik dolgozni akarnak.
So I get really clear on my goals and I teach my team to do the same. Nagyon tiszta vagyok a céljaimon, és mindig ezt szerintem meg a csoportomnak is. And I'm really excited to share with you a little story. Nagyon izgatott vagyok ahhoz, hogy meg tudjak veletek osztani egy kis sztorit most. So when I started Forever 7 years ago, Amikor elkezdtem a Forever-rel együtt dolgozni 7 évvel ezelőtt, I was asked to create a goal board. azt kérték tőlem, hogy csináljak egy célfalat. 7 years ago I predicted in 2017 7 évvel ezelőtt azt mondtam, hogy 2017-ben that I would buy my £1 million house. megvásárolom azt a házat, amely 1 millió fontot ér. I sat with my accountant last week Múlt héten leültem a könyvelőmmel, and he said I need one more chairman's bonus check azt mondta, hogy még egy chairman's bónusz csekkel ahhoz, and then I'll be able to afford my £1 million house. és akkor meg fogom vásárolni az 1 millió fontos házat. And of course, that check is going to come through in April 2017. És természetesen mikor jön ez a csekk? 2017-ben. Goal setting works. A célfelállítás abszolút működik. Now I have down days like everybody. Nekem is vannak olyan napjaim, amikor nem vagyok. Victor's been to my house in the UK. Viktor volt a házamban, ugye Angliában. He knows I have motivational quotes everywhere. Tudja azt, hogy ugye teli van a háza Claire-nek ugye motivációs kiírásokkal, táblákkal. So if I have a bad day, I walk around my house and read everything on the walls. Szóval, hogyha rossz napom van, akkor végigmegyek a házon, és akkor mindent végigolvasok. I also listen to great motivational mindset training. Illetve hiszek abban, hogy a mindset, a gondolkodásmód tréning sokat számít. I admit I'm not a big reader, Nem vagyok egy nagy olvasó, but when I do, I choose really good books. de amikor olvasok, akkor tényleg jó könyveket olvasok. And I want to set you all a challenge for when you get home today. Szeretnék most egy kihívást adni nektek, miután hazaérkeztek a mai napon. See if you can find an old Christmas card you haven't written in yet. Nézd meg valahol a házban, hogy van-e egy olyan karácsonyi képeslapod, ami még nincs semmi ráírva. And I want you to write a Christmas card to yourself Szeretném azt, hogyha egy karácsonyi képeslapot írnál magadnak, to open this coming Christmas. és kinyitni ugye a következő karácsonykor, ami most jön ebben az évben. And I want you to congratulate yourself on all of the goals you've achieved this year. És akarom azt, hogy gratulálj magadnak ezen a képeslapon, hogy igenis ezeket az eredményeket elérted. And then when you open that Christmas card on Christmas morning, És amikor ki fogod nyitni ezt a képeslapot ugye I karácsonykor, know that you will have achieved some of those goals that you wrote on that card. és tudom, azokat a célokat, amelyeket leírtál karácsonykor, ha nem is mindent, de néhányat meg fogsz tudni valósítani. And it will be a nice reminder of how amazing you guys are. És ez egy nagyszerű emlékeztető lesz, hogy milyen fantasztikusak is vagytok egyébként. So I'm going to share with you a little bit about my daily routine or my routine in my business. És megmutatom azt nektek, hogy hogyan is dolgozom az üzletben. So for the first 3 days of every new month, Minden egyes hónapban, az első 3 munkanapon I will catch up with my 4CC active team. mindig konzultálok azokkal az emberekkel, akik 4CC aktívak az üzletemben. They each get 45 minutes with me, one-on-one. Kapnak 45 percet, 1 per 1-be, csak azért vagyok ott nekik. Every Monday night at 8 o'clock, Minden hétfőn este, 8 órakor I run a small training, recognizing my team and a little bit of some topics of training. egy pici tréninget csinálok minden hétfőn este, illetve elismerem azokat az embereket, akik nagyszerűen dolgoznak. And on that call, I invite my team to come on and share some of their tips for other people. És meghívok néhány olyan embert, akivel együtt dolgozom, aki nagyszerűen meg tudja osztani a tapasztalatot a Forever-rel. Because it helps grow their confidence. Ez ugye segíteni fog az emberekben az, hogy magabiztosabbak legyenek. I go to the business presentation every week, but every other week I help run it. Minden héten ugye csinálom az üzleti prezentációkat, illetve a következő héten mindig segítem őket. So step up and see if you can help out at your business presentations. Te is vállald fel azt, hogy el fogsz menni az üzleti prezentációra, és segíteni fogod, támogatni fogod az embereket. And if I'm not up at my business presentation, I'll do an online Ha presentation. nem vagyok élőben egy üzleti prezentáción, akkor online csinálom ezt az üzleti prezentációt. Now for everybody that's not 4CC active, Azok az emberek, ugye, akik nem 4 pont érték aktívak, I run a monthly training teaching those the basics. nekik van havonta egyszer egy tréning, ahol megmutatjuk nekik, hogy csinálják meg azt a 4CC-t. And it's the same training every month. They hear it time and time again, so it sinks in. Szóval minden hónapban ugyanazt adjuk át,
semmi új információt nem adunk, és ez szépen majd elkezd bennük ülepedni. And once they become 4cc active that month, they get a planning meeting with me the next month. És amikor 4 pont érték aktívak lesznek, na majd akkor fogunk leülni, hogy tudjunk konzultálni is. But they also have access to me on Messenger and in the team page. Persze ugye mindig el tudnak érni ugye a csoport oldalakon, illetve Messengeren is. I host quarterly team parties for everyone who is 4cc active. Negyed évente 4cc-s partit szoktam rendezni, And I always host a big Christmas team party for everybody too. és mindig összehozok egy jó karácsonyi partit az embereknek. Whether they're 4cc or not, just to say thank you for their efforts. Ha 4cc aktív, hanem akkor is ott van a karácsonyi bulin, csak azért, hogy meg tudjam a munkáikat köszönni. We run 2 to 3 large trainings a year, Évente 2-3 olyan van, amikor egy nagyobb tréninget csinálunk, but I also do lots of small ones with my teams in my home. de persze nagyon sokat csinálok az otthonomban is azokkal az emberekkel offline tudok dolgozni. And I've already talked to you about my short videos that we do. So the results. Szóval az eredmények. This has created great team support and unity. Ez létrehozott egy nagyszerű csoportot, ahol mindenki segíti egymást. It's created duplication all over the world. Létrehozta az, hogy igenis ez a dolog máshol a világ bármely pontján. And my husband is out presenting too. És ott van a férjem is most már a csoport, hogyan látjátok. But he hates it. Nem biztos, hogy mindig szereti. But I make him do it. De mindig azt mondom, neked is csinálnod kell. And we've just got an amazing, amazing team spirit. És tényleg egy nagyszerű, fantasztikus csapatszellem van velünk. What's it done for us? Mit adott ez valójában nekünk? We live in our beautiful home in the UK countryside. Egy nagyszerű faluban élünk Angliában, But that's not my forever home, as you know. de ez nem az, amit én szeretnék. My children get us with them every single day after school. A gyerekekkel mindig együtt tudunk lenni az iskolai idők után. They know that they sit and have dinner with us every single day. Tudják azt, hogy minden este együtt fogunk leülni vacsorázni. My daughter had a goal to swim with dolphins, A lányomnak az volt a cél, hogy delfinekkel tudjon úszni, and she was able to do that. és megkapta ezt is tőlem. Every mother's worst nightmare, my son likes motorbikes. Minden anyának a rémálma az, hogy a fia elkezd majd motorozni. But I make my husband take him, I can't watch. Szóval így a férjem viszi el, mert én nem tudom nézni. I bought my father a lovely white Range Rover to say thank you for all of the support he's given me over the years. Az apukámnak vettem egy fehér Range Rover, csak azért, hogy megköszönhessem neki azt, amit kaptam tőle az éveken keresztül. But I also went and bought myself a lovely big black shiny one. De elmentem magamnak is vettem egyet azért. And my husband got jealous, so he went and bought himself a new car too. Szóval a férjem irigy lett, azért elment ő is magának egy jobbát venni. And a motorbike. Ha, meg még egy motort is mellé. So I got a puppy. Szóval én vettem magamnak egy kutyát. And he chews up all of my designer shoes. És minden cipőmet megeszi. But I do think when you have a lot, you have to give back too. De hiszem azt, hogy... We added a slide. Here we go. This is the result of all of this hard work, the dream team. Szóval itt az eredménye annak, hogy keményen dolgozunk. And I just want to tell you, 5 years ago when Victor joined me, Szeretném elmondani, amikor a Suzy, illetve a Viktor csatlakozott 5 évvel ezelőtt. we always joked about me visiting him in his dream home he wanted to build. Mindig azon viccelődtünk, hogy a Claire meg fog látni bennünket. Abban az államban, csomag meg felépítettünk. And this week I was sat in his dream home with him. És ez a néző nem tudjuk, abban az államában. So as I said, if you have a lot, you have to give back. Szóval, hogyha sok van, akkor sokat kell, hogy visszaadj. So we love animals. We have 3 dogs at home. Imádjuk az állatokat, van 3 kutyánk otthon. And I've asked my husband if I can get a pygmy goat. És az férőt megkérdem, hogy mi lenne, hogyha egy kecskén benne, vagy bármi más. So we give away lots of money to animal charities. Szóval megkeressük a pénzünket, de rengeteg adunk vissza egyébként alapítványoknak. Stop looking at me. I'm fine now. So we're blessed to have 2 very, very healthy children. Szóval nagyon szerencsések vagyunk, mert van 2 egészséges gyermekünk. So we spend money each month on children who have very rare illnesses. Szóval minden egyes hónapban költünk arra is, hogy segítsünk azokon a gyermekeken, akik betegek.
Now the nurses that looked after Spence when he had his cancer Az a nővér, aki a férjemet segítette, ugye, amikor daganatos beteg volt, do not get paid enough or the recognition enough for what they do. és ugye persze ő, amit csinál, azért abszolút nem kap elég pénzt. So we donate to help them. Szóval ezért folyamatosan segítjük őket is. And oh my gosh, every time an advert for African children comes on, I cry, so I have to ring and send money. És amikor följön egy reklám, amikor azt mondják, hogy segítettünk az afrikai gyermekeken, csak adom a pénzt. But my proudest moment is these two boys, Stephen and Sam. De a legbüszkébb momentumom ez a két kisrác, akit most a képernyőn láttok. So they live in a slum in Katanga in Uganda. Ugandában él ez a két kisfiú, a legrosszabb slumot képzeljétek el. And they live on top of a rubbish És dump. egy szeméttelep közepén élnek. These children won't make it to adulthood. Ezeknek a gyerekeknek hogyan lesz majd felnőttkor? So with the permission of their mother, Szóval mi engedélyt kértünk a szüleitől, we've sent these children to private boarding school. és elküldtünk őket privát iskolába. They have 4 meals every day. Minden egyes nap 4-szer tudunk étkezni, 4-szer. We bought all of their clothes and shoes. Megvásároltuk az összes ruhát, cipőt, mindent, amire szükségük van. We bought all of their school equipment and even a mattress to sleep on. Vásároltunk nekik matracot, illetve olyan eszközöket, amivel az iskolába tudnak menni. Sam wants to be a doctor and Stephen now wants to be a pilot. Sam doktor akar lenni, Steve ugye pilóta. They never had any aspirations before they met me. Soha nem volt inspiráció előttük, mielőtt ugye nem találkoztak velünk. These children could grow up and change Africa. Ezek a gyermekek föl fognak nőni és meg fogják változtatni Afrikát. So, you only live once, but if you do it right, once is enough. Thank you very much. Szóval egyszer élünk, ha egyszer jól csinálod, akkor azt hiszem, hogy egyszer elég is lesz az. Köszönöm szépen. Thank you. Kedves Forever csapat! Hát óriási tapsot kérünk szépen az utolsó előadásra.